Hát az ígért második rész, újra bejelentkezünk, ugyanis itt már láttam egy-két érdekes boltot, húspultot, ami úgy európaiaknak érdekes lehet. Hát nekem már ugye nem nagyon. És itt az ide ki van hordva. Igen, ez a szemét probléma az sajnos a Fülöp-szigeteken is így van. Vannak jobb helyek, ahol szállítják, hát itt azért van kipakolva, mert itt el fogják szállítani. De vannak, ahol ugye ház előtt, ház mellett, ház mögött égetik. Úgyhogy igen. Hát itt bolt az istennyira is. Mert itt, hogyha nyitsz a szomszéd bolt mellett egy másik boltot, akkor is megölsz. Tehát ez egy érdekes egy dolog, hogy Európában meg nem mész semmire igazából. Tehát azért itt másabb. Egy barbecue-s, mondjuk, azt lehet, hogy kihagynám most. Nem tűnt olyan üregusztusosnak, eléggé hosszosnak tűnt a hely. Tehát meg javarészt Filipino style volt belőle, tehát ez a csirkefej meg a csirkebél, na én azt nem kultiválom. Hát mondjuk egy hotdog vagy egy ilyen disznóhús szeletek, vagy akármi, hogyha csirkemell szelet, hogyha fő van tűzdélve, akkor azt mondom, hogy az belefér. Van ez a sajátos kis kolbászuk, ez a longaniza, na az finom fűszeres, azt meg lehet enni. Tehát itt egyébként minden más az nekik úgymond hotdog, tehát ők mondják, hogy van Hungarian sausage-ük, hát az igazság szerint egy hotdog, gyerekek, tehát semmi köze nincs a magyar kolbászhoz, meg nem is látod még magyar kolbászt. A longanizájuk az egy kicsit hasonlít rá, de hát az meg picike ilyen tojás nagyságú, ilyen tojás alakú igazság szerint. Tehát ilyen vastag, de ilyen kis tojás nagyságú, majd hát ha egyszer lesz egy főzős videóm vele, akkor majd ott láthatjátok esetleg. Az hasonlít egy kicsit, azt mondom, hogy az fűszeres, azt érdemes megkóstolni, azt érdemes enni, viszont annak a fűszerezése az már inkább elmegy a csevapcsicsa, a szerb csevapcsicsának a határába, tehát ez a kettő közötti, úgyhogy igen, tehát ők nem értenek a kolbászgyártáshoz, tehát ezt elárulom nektek, hogy ezek itt háznál, hogyha van disznó, az nem kolbászra megy, hanem pörköltnek, vagy éppenséggel úgymond meggrillezik, de hát az gyerekek, az a grillezés az egy olyan dolog, hogy semmi íze belül, ugye megég neki a késő bőre, azt ugye locsolják folyamatosan olajjal, meg páccal. Na, magyarós, ez mindig van, mindenhol van magyaró árus. Magyaró az Isten is itt, és nem is drága. Tehát visszatérve a disznóra, vagy malackára inkább, mert hát nem túl nagy, ilyen 60-70 kg, 80 kilósokat szoktak általában főhúzni nyásra. Belsejében tesznek ők ilyen füveket, meg egy-két fűszert, meg mit tudom én mit, de az a probléma, hogy tehát nem érződik rajta. Tehát egy egyszerű főtt hús, mint amit a levesből kiszedsz, disznó főtt hús, és ennyi, igazság szerint. Hát ők nagyon oda vannak értük, az a szent kajájuk itten. Tehát, hogyha mondod neki, hogy jó, eszünk lecsót, mert ők lecsónak hívják, lecson, baboly vagy manok. Mint a baboly ugye az a disznó, a manok meg ugye a csirke. Itt van is egy ilyen grillező. Földi magyaró kukorica, főtt kukorica, ez is nagyon menő náluk. Megint magyaró. És hát az örökös kókuszlé. Tehát azért mondom, hogy az a grillezett disznójuk az semmi.
Na már most a bőrét meg megenni, hát ez egy olyan, nem tudom, egy ilyen semmilyen. Tehát igazából meg van sülve a bőre neki, tehát csak ropog a fogad alatt, még az se olyan lenne, mint egy többöltű. Hát nem tudom, nekem az nem jött be. Mondjuk a grillezett csirkéjük az viszont nagyon finom, tehát ez nagyon fasza. Ez el van nekik találva, ahhoz értenek. Disznóhoz már annyira nem. Szóval, hát most nincs olyan bolt már megint. Hát ez az elektromos dolgok még a mániájuk, ha bár nem igazán látom át a dolgot, mert az üzemanyag itt nem olyan vészesen drága. Hát mondjuk jó, 80 cent, 1 euró, tehát ha azt nézzük, nem olcsó, ahhoz képest, hogy egy szegény országról van szó. Habár attól függetlenül látjátok, hogy nagyon sok autó és motor van, tehát rengeteg, borzasztóan sok. Viszont ők is itt szarakodnak ebbe az elektromos autó, elektromos háromkerekű meg motorok történettel. Viszont azt tudni kell, hogy náluk a villany, az nagyon drága, tehát baszottul, mármint itteni vonzásban. Jó, hát nálunk az fika ahhoz képest, amit otthon villany meg gázba az ország el tud nektek számolni, amit kedves Viktor papánk segítkezett, hogy ilyen jó áron legyen. Tehát az, ahhoz képest ez semmi, tehát volt én nekem itt 3 meg 4 eurós vízdíjam is, és az már magas volt úgymond, meg volt 8 eurós villanyszámlám, tehát sírni nem kell a villany véget, de viszont nekik ez már nagyon sok. Tehát nem is nagyon sok, hanem ez egy normális, ez a 8 euró. Na most már még, hogyha ez mellé te töltöd a motorodat meg az autódat, akkor gondolhatod. Hát elég drága. Tehát azért, amikor már nekik van egy 10-15 eurós villanyszámlájuk, akkor már sírni tudnak. És hát, ja, hát nem tudom, hogy miért, de azért próbálkoznak ebbe a villanyos történettel, ami mondjuk lehet, hogy nem gond, mondjuk úgy környezetszennyezés véget. Tehát ezt aláírom, na lássátok, ott ez egy húspult egyébként, ami fölött mennek a ventilátorok. Itt szabadon kint a hús, tehát nem kell ide hűtő gyerekek.